A legendák szerint van egy másik világ alattunk, ahol egy sárkány alszik. Azt is mondják, vigyázzunk, hogyan ébresztjük fel a sárkányt. Urán. A 20. század fordulója táján az urán még szinte ismeretlen volt. Lényegében értéktelennek számított. De a következő 40 év során csupán egy nemzedék alatt a Föld legkeresettebb és legfélelmetesebb anyagává vált. Ez az urán. Mint fizikust elbűvölnek rendkívüli tudományos tulajdonságai. De az még inkább, hogy miként formálta át ez a kő az egész modern világot. Az urán mindent megváltoztatott. Az urán hozta létre a modern világot. Az urán a tiszta, korlátlan erő álma. Vagy pedig egy rémálom, mely megmérgezte a Földet. Forró! Milyen forróság van itt! Tartsanak velem egy utazáson, melyen a legállítottabb elem nyomába eredünk. Ez egy atomreaktor. És a Föld leggyűlöltebb kőzete. Csak a félelem, hogy mi történik, ha majd felrobban. Hogyan szabadítottuk fel az uránban rejlő elemi erőt? Mi történt, amikor felébresztettük a sárkányt? Vajon milyen szerepet játszik e kőzet jövőnk formálásában? Az urán és a jövőnk. Nukleáris baleset történt a Szovjetunióban, és a szovjetek elismerték a megtörténtét. A Kijev közeli Csernobilban az atomerőmű egyik reaktora megsérült. 1986-ban egy uránnal üzemelő atomreaktorban katasztrofális üzemzavar történt. A sugárzás szétterjedt Európában. Egy radioaktív felhő ma északnak tartott Lengyelországon át Dániába, ahol a sugárzási szint 5-szörösen haladta meg a normális értéket, Finnországban pedig 6-szorosan. A reaktortűz eloltására katonákat vezényeltek ki. Hogy az erős sugárzásnak való kitettségüket mérsékeljék, csak rövid ideig dolgozhattak, mielőtt mások felváltották őket. A baleset reggelén, a korai órákban a csernobili tűzoltókat vetették be először. Rendkívüli bátorság kellett ahhoz, hogy ilyen magas sugárzási szinttel megküzdjenek. Eloltották a tüzeket, kórházba szállították az embereket, ahol többségük rövidesen meghalt. A legközelebbi városban, Pripyatban az embereket arra utasították, hogy csak a legszükségesebb személyes holmiukat pakolják össze, mert ideiglenesen kitelepítik őket. Ám sosem térhettek haza. A magas sugárzási szint miatt az erőmű körül a város és a környező vidék elhagyatottá vált. Ez a hírhedt csernobili zárt övezet. Az urán a tiszta energia álmával kecsegtetett, de rémálmot hozott. Szeretném megismerni az uránium örökségét, és azt, hogy milyen arányban állnak a hasznai a kockázatéval. A Földön mindenütt jelen van a természetes radioaktivitás, és ennek semmi köze a nukleáris balesetekhez. Ez azért van, mert az urán és más radioaktív atomok nyomelemei az egész Földön mindenütt előfordulnak. Állandóan ki vagyunk téve a nukleáris sugárzásnak a talajból, a levegőből, de még a világűrből is. Ezt a sugárzást Geiger-Müller számlálóval mérjük, a mértékegysége pedig mikrosievert. Most itt Melbourneben az érték nagyjából 0,2 mikrosievert óránként, ami körülbelül megfelel a globális átlagnak. Ez a sugárzás teljesen természetes. Háttérsugárzásnak nevezzük. Svájcból, Bernből készülök elrepülni, és miközben emelkedünk, várakozásom szerint ez a szám is emelkedni fog. A sugárzásnak erősebbnek kell lennie a repülési magasságban, mint ide lenne a felszínen, mert ott a fölöttünk levő légkör vastagsága véd bennünket. Az űrből részecskék érkeznek, melyek áthatolnak a repülőgépen és növelik a sugárzás szintjét.
Csupán 2000 méteres magasságban vagyunk ezen a rövid belföldi járaton, és láthatják, hogy a sugárzás szintje nagyjából 4-szer magasabb, mint a föld felszínen. Akkor ez veszélyes? Nos, milliók utaznak így naponta. Berlin 0,19. Átlagos, normális háttérsugárzás. Azért jöttem ide, hogy találkozzak egy fizikussal, aki nukleáris gyógyítással foglalkozik. Azt szereti, ha Bionördnek szólítják. Szia, te biztosan Derek vagy. És elvisz egy olyan helyre, ahol se nem normális, se nem átlagos a sugárzás. Ez a Csernobili zárt övezet. Bionörd már többször is járt itt, és mérte a sugárzás szintjét. Látod, hogy megnőtt a sugárzás? Vár csak, itt is emelkedik. Már 5 mikroszívert fölött jár. 8-9 mikroszívert óránként. A számlálón már riasztást jelez. Csípog, ugye? Igen, 11 mikroszívert. Ez 100-szor magasabb a természetes háttérsugárzásnál. Hogy megértsük a világ legszörnyűbb nukleáris balesetét, Bionörddel felkeressük az elhagyatott Pripyatyot, ahol az erdő lassan bekebelezi a várost. Látogatókat beengednek, de csak néhány órára. Éjszakára viszont egyáltalán nem. Ez a féle mintaváros volt. Nagyjából 50 000-en laktak itt. Főleg az atomerőműben dolgozók és családtagjaik. Így néz ki az emberek nélküli világ. A Csernobilihez hasonló atomreaktorokban uránatommagok hasadnak. Ez hőt termel, mely végül elektromos árammá alakul át. Amikor a csernobili reaktorok egyike felrobbant, ezek a részecskék úgy ellepték a várost, mint a por. Ez a por láthatatlan, de még mindig radioaktív, ami mérhető a Geiger-Müller számlálónkkal. A sugárzás szintje mintegy 20-szorosan haladja meg a háttérsugárzásét. A helyet tekintve ez még nem is túl sok, mivel a reaktorból kiszabadult sugárzás egyenetlenül oszlott el a városban. Vannak viszont forró pontok, melyek igazán veszélyesek, sőt, halálosak. Sokan félnek a sugárzástól, de te nem. Miért nem? Nem tartok a sugárzástól, mert tudod, a számlálom segítségével át tudok állni egy másféle érzelmi állapotba. Ha tudod, hogy mit csinálsz, tudod, hogyan értelmezd a mért értékeket. Az nagyjából ugyanolyan érzés, mint amikor keresztülmész az úttesten, és előtte balra meg jobbra nézel. És csak akkor mész át, ha nem jön autó. Mik a biológiai hatásai a sugárzásnak való kitettségnek? Ezek nagy sugárdózisok. Ha nagyon-nagyon magas szintekről van szó, mint itt, nem csak az immunrendszert, hanem az egész szervezetet károsítják. Talán ahhoz lehet hasonlítani, mint amikor elgázol egy teherautó. Károsodik a DNS, a sejtek már nem működnek. Ha pedig nem működnek, akkor meghalunk. A sugárzás hatásai egy bizonyos emberre mindig a dózistól és a kitettség idejétől függ. Ha például adok neked egy üveg vodkát, és azt mondom, hogy húzd le, kórházba kerülsz, mert alkoholmérgezést kapsz. Ha viszont adok egy üveg vodkát, és azt mondom, hogy iszogasd meg egy év alatt, semmit sem fogsz érezni. Tehát a sugárzás mennyisége és az idő, ameddig ki vagy téve neki, lényegében azt jelenti, hogy mérgező, vagy pedig nem mérgező. Bionörddel megtaláltunk egy óvodát, amit a város kiürítésekor elhagytak. Elég kísérteties hely.
Nézd csak azt a babát. Látod, itt vannak a gyerekek tárolószekrényei. Képzeljük el, hogy így gyerekek játszottak. Aztán egyik napról a másikra kiszakították őket a megszokott életükből. Itt kellett hagyniuk ezt a helyet, és sosem térhettek vissza. Arra számítottam, hogy nyomasztó érzést tölt majd el egy ilyen hely láttán, amiről tudom, hogy sugárözön zúdult rá, de nem igazán érzem. Inkább nagyon természetközelinek tűnik, hiszen itt ez a gyönyörű erdő a környéken. A sugárzásban az a legalattomosabb, hogy láthatatlan. Nem érezhető, nem látható, nincs szaga. Ez akár érintetlen vadon is lehetne, de nem az. A sugárzás hatásai szintén csak nem láthatatlanok. Megbetegítenek, de talán nem ma. Nem is idén, hanem talán 10 éven belül valamikor alakul ki valamiféle leukémia, amit a sugárzásnak való kitettség okozott. És pont ez a gond a sugárzással. Úgy gondolom, ezért is félnek tőle annyira az emberek. Benézek a Pripyatyi kórházba. Ide hozták azokat a tűzoltókat, akik részt vettek a reaktortűz elleni küzdelemben. Az ott a Pripyatyi kórház sürgősségi osztályának ajtaja. Ide kerültek a csernobili reaktorrobbanást követően az ott dolgozó tűzoltók. A ruházatuk még mindig itt van lenn az alagsorban. Le akarok menni megnézni, mennyire szennyezettek ezek a ruhadarabok. És azt is szeretném megtudni, miken mentek keresztül azok a tűzoltók. Bionerd azt mondja, hogy odalenn a sugárzás szintje 10 000-szer haladja meg a természetes háttér sugárzásét, és olyan veszélyes, hogy védőöltözetet kell fölvennünk. Nem szabad belélegeznünk ezt az anyagot, és a szánkba sem juthat. Azt hiszem, ez alkalommal érzem igazán a sugárzás veszélyét. Éppen itt. A fő sugárforrás odalenn a bomló uránatom egyik összetevője, a cézium-137. És hallani is lehet a kibocsátott sugárzást. Itt még elég alacsony az érték. Vigyázz a fejedre! Lenne az alagsorban a dózis még nem túl nagy. Csak kb. 1 mikroszívert óránként. Nézd ezt az egészet. Vigyáznunk kell, nehogy a csizmán kiszakadjon. Jobbra? Ott lenn, az a szoba lesz az. 1 mikroszívert óránként. Ez 5-ször akkora, mint a háttérsugárzás, és nem sokban különbözik attól, amit a repülőgépen mérhetünk. Ne lépj rá! Kezd emelkedni a szint. Itt egy cipő. Nagyjából 25 mikroszívert, vagy 26 mikroszívert. Itt valami nagyon erős. Igen, a felszerelés egy darabja. Magas, itt tényleg nagyon magas. Előttünk a padlózaton, ott van, amiért idejöttünk. Egy csernobili tűzoltó csizmája. Mit mértél a csizmán? 2 millisievertet. 2 millisievertet? Igen. Ez 10 000-szerese a természetes háttérsugárzásnak.
Találtunk egy szobát, ami tele van a tűzoltók felszereléseivel. Zubbonyok, csizmák, sisakok, felpúpozva a padlózaton. Az értékek nagyon magasak. Pont az ajtó előtt kívül fél millisievertet mértem. Vagyis 500 mikrosievertet. Épp az ajtó előtt. Ez 2500-szor magasabb a természetes háttérsugárzás átlagos szintjénél. Örültem, hogy kint maradhatok. Bionerd viszont bement. Ez az érték már csak ugyan nagyon magas. Azt hiszem, jobb, ha eltűnünk innen. Menjünk! Csak 4 percig voltunk odalenn. De elég volt. Viszont láttuk a csernobili tűzoltók ruházatát. Ez kemény volt. Csak hogy érzékeltessem. Ha valaki 1 órát tölt odalenn, az akkora dózis, amekkorát normális körülmények között 1 év alatt kap. Ha az egész dózist egyszerre kapjuk meg, sokkal rosszabb, mintha elnyújtva az egész éven át. Mert az alatt az idő alatt a szervezet képes kijavítani a károsodást. De ha az egész egyszerre ér bennünket, az nagyon veszélyes. Hogy megértsük, hogy miért ilyen káros még mindig ez a hely, meg kell értenünk a felezési időt. Az az idő, mely alatt a radioaktív atomok száma a felére csökken. Képzeljük el, hogy ez a futballlabda egy cézium-137 atom. Instabil, és valamikor a jövőben lebomlik valami mássá, ami többé már nem veszélyes. Azt nem tudom megmondani, hogy ez mikor következik be. Lehet, hogy ma. Lehet, hogy a jövő héten. Vagy akár 100 év múlva. Azt viszont meg tudom mondani, hogy ezen atomok egy egész csoportjának a fele pontosan 30 éven belül le fog bomlani. Kiadják a sugárzásukat, és a továbbiakban már nem veszélyesek. Ez a cézium-137 felezési ideje. 30 év. Nagyjából 30 év telt el a csernobili baleset óta. Ennyi idő alatt a kiszabadult cézium-137 fele már lebomlott. A másik fele viszont nem. Ezért veszélyes még mindig a tűzoltók ruhája. Ezért nem térhetnek vissza ide az emberek. Még több 100 évig. Az urán az oka annak, hogy Pripyat lakossága sosem térhet ide vissza. Az uránatomok némelyik bomlás termékének a felezési ideje csupán pár másodperc. Némelyiké, mint a cézium-137-é, több év. Magasan a város fölött, túl a horizonton, ott van a csernobili erőmű, és benne az urán. Ez a megsérült csernobili atomreaktor. 1986-ban a baleset után egy szarkofágot építettek fölé, amit manapság is láthatunk. Ennek állapota azonban fokozatosan romlik, ezért újat kell építeni. Az új szerkezet itt látható. A régi szarkofág fölött nem építhetik, mert a sugárzás szintje még mindig túl magas, így az egészet fölé fogják csúsztatni. Több milliárd dollárba kerül, viszont 100 évig kitart. Ez persze még mindig csak ideiglenes megoldás, mert az urán-238 felezési ideje 4,5 milliárd év. Ugyanannyi, mint a Föld életkora. Így 5 milliárd év múlva, amikorra már minden élet megszűnik a bolygónkon, és a nap bekebelezi a Földet, a szarkofág alatt levő uránnak csak a fele fog lebomlani.
De vannak más veszélyes radioaktív bomlás termékek is, melyeknek sokkal rövidebb a felezési idejük, ám ezek némelyike életek megmentésére is alkalmas. Ebben a jelentéktelen külsejű épületben azzal foglalkoznak, ami Csernobilt oly veszélyessé teszi. Életmentő gyógyszereket állítanak elő. Most pedig felkészülök, hogy belépjek Ausztrália egyetlen atomreaktorába. Ez nem erőmű, hanem kutatóreaktor, ahol egyebek mellett gyógyszereket is előállítanak. Az itt készített gyógyszert technécium-99M-nek nevezik. Kérem, lépjen be és várjon, amíg a számolást tart. Az igazán izgalmas az, hogy hol készítik. Rendben, kérem, menjen tovább. Ez egy atomreaktor. Lényegében egy nyílt medencéjű reaktor. Látható is a magja 12 méterrel a vízfelszín alatt. Kék fényt láthatunk odalenn, amit Cserenkov sugárzásnak neveznek. A lényege az, hogy a vízen áthaladó elektronok gyorsabbak a fénysebességnél, és aféle optikai hangrobbanást eredményez. Ez a kék fény minden elektron mögött egy kúp alakban jelenik meg. Ott lenn a részecskék ütköznek az uránatommagokkal, és hasítják azokat. Ez a technécium-99M előállításának első lépése. Lényegében uránból készül. Amikor egy uránatommag hasad, akkor a lehetséges 100 különböző mag bármelyik két izotópia létrejöhet. Az egyik a technécium-99. Az orvosoknak azonban technécium-99M-re van szükségük. A felezési ideje azonban csak 6 óra. Így a technikusoknak nincs elég idejük, hogy becsomagolják és elküldjék a kórházakba. Ezért helyette inkább molibdén-99-et keresnek, aminek a felezési ideje nagyjából 3 nap, és ezután alakul át technécium-99M-mé. A kutatók összegyűjtik az összes molibdén-99-et, és ilyen tároló edényekbe teszik. És már ketyeg is az óra. 3 nap múlva ugyanis a tárolóban levő molibdén-99-nek a fele technécium-99M-mé bomlik le. Ez az a gyógyszer, amire szükség van, és sürgősen a kórházba kell kerülnie. A technécium-99M-et egy fontos teszt során alkalmazzák, hogy felderítsék a rákos daganatokat. Itt találkozom Jasonnel. 2001-ben történt, ausztrál focit játszottam. Megfájdult a lábam, és amikor egyre rosszabb lett, azt hittem, megsérült a csípőm. Felkerestem egy ortopédsebészt, azt várva, hogy megoperál, mivel azt mondta, hogy egy ilyen hosszú daganat van a lábamban. Van néhány fontos vizsgálat, de ez a legfontosabb. Ön mit gondol? Radioaktív? Azt ön fogja megmondani. Nem tűnik túlságosan sugárzónak. Ez az érték nagyjából ugyanannyi, mint bárhol másutt itt a kórházban. Most pedig az erősen radioaktív technécium-99M-et bejuttatják Jason testébe. Már is mérhető a magas értékű sugárzás. Ez akkora, mint amilyet Csernobilban láttunk. Amiket most a szervezetébe juttatnak, lényegében uránmaghasadáskor keletkező termékek. Na tessék. Nem készíti ki? Nyitva a szemem, lélegzem. Ahogy hallják is a Geiger-Müller számlálomból, egy radioaktív sugárforráshoz közelítek.
Ebben az esetben ez maga Jason. Lényegében most egy csomó gammasugarat bocsát ki, és ugyanúgy, mint ahogy a számlálóm érzékeli ezeket a gammasugarakat, ez a gép is ezt teszi, és képet készít róluk. Mivel a technécium a gyorsan növekvő daganatok helyén gyűlik össze, lehetővé teszi annak megállapítását, hogy van-e Jason testében bármilyen daganat, ugyanis elég erősen fénylik. Így tehát korábban felismerhető és jobban gyógyítható a rák. De mi van Jasonnel, akinek a teste most éppen tele van technécium 99M-mel? Itt lép be a képbe a 6 órás felezési idő. 268. Igen, már 300. Ezt nézze, gyengül. Valami hasonlót láttam, amikor pár száz méterre voltam a felrobbant Csernobili reaktorblokktól. Csodás. Tudja, mi az a felezési idő? Hallotta már ezt a kifejezést? Nem. A felezési idő azt jelenti, hogy a testébe juttatott anyag fele lebomlik. Amikor most éppen 200 mikrosievert körüli értéket mutat óránként, az öntestébe juttatott anyag felezési ideje nagyjából 6 óra. Úgyhogy az érték 6 óra múlva nagyjából 100 lesz. Újabb 6 óra elteltével 50, aztán 25, és így tovább. Minden 6 órában feleződik. Az uránmaghasadás termékeinek, amik Csernobil környékére hullottak, 6 óránál hosszabb a felezési idejük. Meg akartam tudni, mi történt az ott élő emberekkel. Eljöttem Londonba, hogy találkozzak valakivel, aki sokat tud Csernobilról. Ő a londoni Imperial College Molekuláris Patológiai Intézetének vezetője. Geraldine Thomas professzor. Geraldine Csernobil egészségügyi hatásait kutatja, csaknem 20 év alatt összegyűjtött szövetminták segítségével. Az 1990-es évek elején elég hamar nyilvánvalóvá vált, hogy a pajzsmirigy rákos esetek száma megnőtt azok esetében, akik a baleset idején nagyon fiatalok voltak. A pajzsmirigy rák gyerekeknél, különösen a 14-16 éves korosztályban nagyon-nagyon ritka, ám nyilvánvaló volt, hogy egyre több gyereknél jelenik meg ez a betegség. Csernobil esetében rengeteg jód szabadult fel. Ez a jód felszökött a légkörbe, aztán az esőkkel nagyon gyorsan visszajutott a felszínre, ahol lerakódott. A tehenek lelegelték a füvet, és a jód felhalmozódott a tejükben, amit a gyerekek megittak. A sok jód, ami a szervezetbe került, sugárzást bocsát ki a pajzsmirigyben. Ezért növekszik a pajzsmirigyrák esélye. A természetben a jód nagyon rövid élettartamú, csak 8 nap a felezési ideje. Így aztán a radioaktív jód a kiszabadulása után 3 hónapon belül eltűnt a környezetből. Geraldine-tól azt szeretném megtudni, mi történt a Csernobil környéki lakossággal. 28 személy volt kitéve nagyon magas szintű sugárzásnak. A tűzoltók, akik megpróbálták eloltani a tüzet, majd meghaltak akut sugárbetegségben. Mostanáig nagyjából 15 pajzsmirigyrákos halálesetről tudunk. Az Egyesült Királyságban évente több ember hal meg azért, mert kiesik az ágyából, mint ahányan Csernobil hatásai miatt haltak meg. Csernobil áldozatainak száma erősen vitatott. Egy ENSZ jelentés 15 pajzsmirigyrákos halálesetet említ. Ma sincs bizonyíték arra, hogy mostanáig bármilyen egyéb egészségügyi hatása lett volna a sugárzásnak. E megállapítás kulcsszava a mostanáig. Néhány rákfajta ugyanis csak évtizedek alatt fejlődik ki, és nehéz kiszűrni közülük pont ezeket az eseteket. A sugárzással az a gond, hogy nem okoz olyan tumort, ami más tumoroktól megkülönböztethető lenne. Rendkívül nehéz kimutatni, hogy valamit a sugárzás okozott, mert annyi minden más okoz rákot, ami pont ilyen természetű. Mit gondol, meddig lesz Csernobil lakhatatlan? Csernobil nem lakhatatlan. A környéken elég sok ember él. Főként idős emberek, olyanok, akiknek nemzedékek óta ott volt a földjük, házuk. Gyakran visszatérnek és ott is maradnak. Találkozom Ivánnal és Mariával, akik a sugárzás ellenére visszaköltöztek a falujukba.
Itt éltek már 30 évvel ezelőtt is. Nem 30, hanem már 50. Sok éve vagyunk már házasok. És jól érzik itt magukat? Nagyon. Tiszta természet vesz körül bennünket. Szeretjük. Ezt kell szeretnünk. Senki se zavar bennünket, minden rendben. Vízmintákat vesznek. Állandóan ellenőrzik a kutunkat. Még mindig ez a legjobb víz. Ki lehet menni horgászni, vagy gombát szedni. Отак. Так? Ez a házas pár szinte a társadalmon kívül él. Önellátóak. A kútból megvan a vízük, maguk kaszálják a füvet, megtermelik a növényeiket. Gyerünk, folytassa! Folytatom, már is csinálom. Mindennek az oka a földi élet történetében bekövetkezett legnagyobb nukleáris baleset volt. Ne kapkodjon, csak lassan! Ez a környék a reaktortól délre fekszik, és mivel a szél más irányba fújt a baleset idején, e vidék nagy része egyáltalán nem szennyeződött. Nagyjából 0,15 mikrosievertet mérek, ami aligha nem nagyon hasonló sugárzási szint ahhoz, ahol most önök éppen vannak. Senki sem vonja kétségbe, hogy a magas sugárzási szint veszélyes. Kevésbé világos azonban, hogy milyen alacsony szintű sugárzás számít veszélyesnek. Az itt mért sugárzási értékeket összevethetjük a természetben előforduló sugárzásokéval. Az atomerőműnél a sugárzás szintje nagyjából 3-6 mikrosievert óránként. De ha elmész Brazília némelyik strandjára, például Garaparira, és ott üldögélsz a parton, óránként 20-30 mikrosievert sugárzást kapsz. Az pedig nem zárt övezet. Lehet ott fürödni? Persze. Az érték... 26. Igen, 26 volt ott. 26 mikrosievert óránként. De fölmehet úgy 50-ig is. Ez 500-szorosa a természetes háttérsugárzásnak. Tudják az emberek, hogy ez a strand radioaktív? Persze. Direkt oda jönnek radioterápiára, az izületi bántalmaikra. Betemetik magukat homokkal, abban bízva, hogy ez segít rajtuk. Tudjuk, hogy összefüggés van a túlzott napozás és a bőrrák, különösen a melanóma kifejlődése között. Ám ezt mindannyian elfogadjuk, és senkit sem kérdezünk meg arról, hogy mekkora dózisú napsütés biztonságos. Ami a radioaktív sugárzást illeti, a helyzet ugyanaz. Az alapelvek ugyanazok. Kis dózis teljesen elfogadható, a nagy dózis, akárcsak az alkohol esetében, rendkívül veszélyes. Fajunk nagyon régóta létezik, úgyhogy az evolúció során szervezetünknek meg kellett találnia a módját, hogy megbirkózzon bizonyos alacsony szintű sugárzással. Lehet, hogy éppen ez az alacsony sugárdózis járult hozzá az evolúcióhoz, mivel tudjuk, hogy mutációkat okoz, és az evolúcióban közrejátszik a DNS-ben történő mutáció. Az ember nagyon jól alkalmazkodott az alacsony sugárdózisú környezethez. Az élet a radioaktív földön fejlődött ki. A föld belsejében az uránbomlása hozzájárul ahhoz, hogy a földmag forró és folyékony maradjon. Kontinenseink lassan mozognak a felszínén. E mozgás földrengésekkel jár. Ahogy ez 2011. március 11-én péntek délután történt, Japán partjai közelében. Tíz perccel a földrengés után jött a cunami. Egy 7 méter magas, iszonyatos erejű hullám. Az a hatalmas fehér felhő, ami a horizonton látszik, a fukushimai 1-es számú reaktorból áramlott ki. Ma este Japán nukleáris vészhelyzetet jelentett, és félő, hogy a katasztrófa övezetben levő atomerőműből radioaktív szivárgás történik.
Egy másik uránkatasztrófa helyszínén vagyok. A sugárzáson kívül történt itt más is, amire senki sem számított. Ez Okuma városa, mely már 3 éve elhagyatott. A sugárzás szinte nagyjából 5-6 mikroszívert óránként. Ez sokkal magasabb a természetes háttérsugárzásnál. Körülbelül annak 50-szerese. Ezért ide nem engednek be embereket. A maszk valószínűleg túlzás, csak azért kell, hogy a radioaktív por ne jusson be a tüdőmbe. Utam során alighanem ez az egyik leginkább radioaktív hely, ahol jártam. Bár a radioaktív anyag kibocsátása kevesebb volt, mint Csernobilban, annak talán a 10%-a, mert az erőmű sokkal fiatalabb, és még sokkal több is van, mert sokkal kevesebb bomlott le. Összehasonlítható a csernobili és a fukushimai baleset? Fukushimában nem történt robbanás, mint annak idején Csernobilban. Így a radioaktív anyagok kiáramlása ahhoz képest rendkívül kicsi volt. A japánok reakciója is egészen más volt, hiszen a környékről 24 órán belül kitelepítették a lakosságot. Csernobilban hetek, sőt hónapok teltek el. A japánok talán legfontosabb tette az volt, hogy megszakították a táplálékláncot. Nagy erőfeszítésekbe kezdtek a szennyezett terület megtisztítására. Hogyan történik ez egy nukleáris baleset után? Fukushima környékén lekaparták a talaj felső néhány méteres rétegét, és ilyen zsákokba helyezték. Ezen a környéken több 10 000 ilyen zsák van, de még máig sem döntötték el, hogy mit kezdenek velük. Fukushimának volt egy másik erősen meglepő hatása is. Az erőmű környéki vidékekről mintegy 150 000 embert telepítettek ki. A családok kénytelenek voltak elhagyni otthonukat. Sokaknak nem volt más választásuk, mint hogy ilyen mobilházakban lakjanak. Itt találkozom a Togawa családdal. 2011-ben evakuálták őket, és azóta itt élnek. Konnichiwa. Watashi wa Derek desu. Yuka desu. Yuka. Nina desu. Nina. Shoichiro desu. Shoichiro. A Togawa családot nem engedték visszatérni a lakóhelyükre, de felkereshetik, és megkérdeztem Yukát, látta-e a házukat a közelmúltban. Nem számítottam arra, hogy egy ház lakatlanul ennyire lepusztul. Sokkolt a látvány. És nem csak engem. Mindenki, akit kitelepítettek, ugyanazt élte át. Megkérdeztem, hogy a gyerekek jártak-e már a régi házuknál. Nem. Miért nem? Őszintén szólva nem hiszem, hogy egy látogatásnak bármilyen hatása lenne. Nem akarom később megbánni, hogy a jövőben ennek hatása legyen rájuk. Meg szeretném őket óvni minden lehetséges stressztől. Így aztán ott hagyjuk a gyerekeket, és Togawa úrral és feleségével Yukával nekiindulunk, és felkeressük a házukat. Az első figyelmeztetés a számlálómtól, nagyjából 5. Ez csak egy kis forró pont volt. A fukushimai erőmű körül is van zárt övezet, akárcsak Csernobilnál. A belépési engedély jobbára azokra korlátozódik, akik korábban a zóna területén laktak, és látogatásra biztonságosnak ítélték meg a városukat.
Togawa asszony beöltözik, de nem a sugárzás szintje miatt, hanem csak azért, mert a kertben az összes növény annyira elburjánzott, tehát sok a tüskés és tövises növény. Itt a háznál a sugárzás szintje kb. 2 mikrosievert óránként. Ha bemegyünk az udvarra, talán kicsit magasabb lesz, de azt hiszem, elég biztonságban leszünk odabenn. Itt vagyunk Togawaék egykori házában. Amikor 3 évvel ezelőtt itt hagyták, még úgy gondolták, hogy nem lesznek sokáig távol, úgyhogy a legtöbb holmiuk itt maradt. A gyerekek régi iskolai egyenruhája. Velük találkoztam ma reggel. Határozottan kinőtték ezeket a ruhákat. A településen, ahol felnőttem, minden széthullott. Bár részletekről nem tudok, körülöttem láthatóan mindenki keresztül ment valamiféle érzelmi konfliktuson, vagy mentális zavarai vannak. A katasztrófa rejtett következményei lelkiek voltak. Depresszió, betegség és öngyilkosság. Remélem, sokkal jobban megértjük majd, hogy egy nukleáris balesetet követően lelkileg hogyan reagálnak az emberek. Úgy gondolom, a legfontosabb kutatások azokra a mentális hatásokra irányulnak, amelyek egy közösség széthullását vizsgálják, és remélem tanulunk belőlük. Csernobilból nem tanultunk, és bízom benne, hogy Fukushima kapcsán más lesz a helyzet. A földrengés és a cunami következtében több mint 16 000-en haltak meg. A nukleáris katasztrófa miatt eddig egyetlen ember sem. Senki. A fukushimai eset után Japán leállítja összes atomreaktorát. Németország is hozzákezdett ugyanehhez, és úgy tűnik, az uránnak mint energiaforrásnak befellegzett. Energiaéhségünk azonban nem csillapodik. Jelenleg 7 milliárdan élünk a Földön, és mostantól 2050-ig több energiát fogunk felhasználni, mint az emberiség történetében mostanáig összesen. És az urán, mely egy csillag felrobbanása során jött létre, túl csábító ahhoz, hogy teljesen figyelmen kívül hagyjuk. Egyetlen evőkanálnyi urán elegendő lenne annyi elektromos áram előállításához, amennyit egy átlagos nagyságú város igényel egy napra, vagy a saját otthonunk nagyjából 500 évre. Napjainkban 30 országban több mint 400 atomerőmű üzemel, és további 70 áll építés alatt. Az atomenergia nem tűnik el. Ami abból a kéményből kiáramlik, nem füst, hanem vízpára, és egyáltalán nem radioaktív. Az az érték, amit a Geiger-Müller számlálóm itt mutat, a legalacsonyabb, amit bárhol a világon eddig mértem. Ez az atomerőmű egyáltalán nem bocsát ki széndioxidot. Ezek után nevezhetjük zöldnek? Erről nem mindenki van meggyőződve. Globális felmelegedés a modern világ egyik nem kívánatos mellékterméke, amit egyre növekvő energiaéhségünk teremt. De honnan nyerjünk energiát? Hogyan jussunk energiához széndioxid kibocsátás nélkül? A válasz kézenfekvőbb, mint hinnénk. Ez az atom. Eltekintve a balesetektől, milyen lehetséges baj származhat abból, ha urán segítségével állítunk elő energiát? Biztonságosan előállítható uránból és átalakítható egy még halálosabb, még hasznosabb formává. Az atom rengeteg széndioxidtól mentes energiát kínál. Bár a nukleáris hulladékok több ezer éven át halálosak, szinte minden életformára, ezt majd idővel megoldjuk. A legtöbb ma működő atomerőműben csak a felhasznált urán 5%-ából keletkezik energia. A maradék 95% erősen radioaktív hulladék, amit nagyon, nagyon hosszú ideig tárolni kell.
Jelenleg az Egyesült Államokban 72 000 tonna nukleáris hulladék van, és ennek nagy részét ilyen tartályokban tárolják. Az ilyen hulladék egy részét legalább 100 000 évig kell tárolni. Ennek a hulladéknak a biztonságáért egy cég, egy igazgatótanács és a részvénytulajdonosok felelnek 100 000 évre. De mi van akkor, ha módot találunk e hulladék felhasználására? Dr. Leslie Duan a mérnököknek ahhoz az új nemzedékéhez tartozik, akik az atomreaktorok új generációját tervezik. A nukleáris hulladék nagy része több 100 000 évig megmarad. A mi reaktorunk képes lesz arra, hogy az ilyen hosszú élettartamú radioaktív hulladékból kinyerje szinte az összes maradék energiát. Ha ez megtörténik, és felhasználjuk ezekben a reaktorokban, az egész világot el lehet látni energiával nagyjából 72 évig, figyelembe véve a fokozódó keresletet is. Az önreaktora miben más? Folyékony fluorsót alkalmaz fűtőanyagként, így ha baleset történik, biztonságosan leállítja önmagát. A reaktorunk teljes egészében nukleáris hulladékot használ fel. Nem olvadhat le, és olcsóbb, mint a szén. Azt hiszem, Fukushima állította ismét az érdeklődés középpontjába azt a törekvést, hogy javítsunk az atomreaktorok hatékonyságán. Tudjuk, hogy milyen sok haszonnal jár az olcsó szén-dioxidmentes elektromosság előállítása, de még többet tudtunk meg mindazon feladatokról, amelyeket a jövőre nézve az összes erőműben végre kell hajtani. Leslie szerint a reaktora alig egy évtizeden belül elkészülhet. De azt is meg akartam tudni, milyen érzés lehet egy jelenlegi reaktor közvetlen közelében élni. Számomra a féle betervezett kockázatot jelent, hogy egy atomerőmű mellett élek. Akárcsak bármilyen gyár, vegyi üzem mellett laknék. Nyilvánvaló, hogyha valami katasztrófa történik egy ilyen helyen, az 50 évig halálzóna marad. Rob és Shannon 2011-ben éppen a fukushimai baleset után költözött ide. És mi a helyzet a szirénával? Mit szólnak hozzá? Minden hónap első szerdáján szólal meg. Szól egy darabig, aztán elhallgat. Azt mondják, csak kipróbálják, hogy működik-e. Igen, csak tesztelik. Hallották már rendkívüli esetben is? Igen, én és a gyerekek hallottuk. Csak megálltunk, ők rám néztek. Az emberben benne van a félelem, hogyha felrobban, mi lesz velünk, vagy ha szivárgás történik. Azért volt egy kis pánikérzetem. Amennyire értem, ez az energiatermelés egyik legtisztább formája. Nincs szennyezés, kibocsátás. Ez az előnye. A hátrányára pedig azt hiszem ott a két példa, Csernobil és Fukushima. De, amint mondtam, ez betervezett kockázat. Meg lehet, Robnak és Shannonnak igaza van. És az urán teljes története is a betervezett kockázatok egyike. Amikor elindultam, hogy megismerjem az urán történetét, végig magamnál kellett hordanom ezt a kitűzőszerű mérőeszközt. Összesítve mérte mindazt a sugármennyiséget, aminek ki voltam téve. Velem volt, amikor a Föld egyik legnagyobb uránlelőhelyénél jártam, ahol az urán beleszövődött a több ezer éve itt élő emberek teremtés történetébe. És velem volt olyan helyeken is, ahol még több 100 évig nem élhetnek emberek. Megismertem, hogyan szereztük meg az uránt, és hogy 70 éve egy reggelen az új-mexikói sivatagban hogyan engedtük szabadon a sárkány erejét. A legkegyetlenebb dolog, amit valaha is készítettünk. Sokkal jobb lett volna, ha ezt sosem találják fel. Igaza van, Mr. Benson. Az atomenergia a legpusztítóbb erő, amit valaha látott a világ. De hát Isten legnagyobb áldása is, amit nekünk adott, mert ettől függ az emberiség jövője. Akkor hát mit kezdjünk az uránnal?
Mint fizikus, hajlok rá, hogy azt mondjam, hogyan lehet mellőzni egy ilyen nagyszerű és rendkívüli energiaforrást, melynek ilyen módon annyi előnye van. De miután tanulmányoztam, és kutattam az urán történetét szerte a világban, az az érzés maradt meg bennem, hogy nem áll készen rá, hogy uralkodóvá váljon. Látva, hogy a megújuló energiák milyen messzire jutottak, azt sugallja, hogy napjainkban vannak alternatívák, és nem kell az uránnal foglalkoznunk. Nem szabad kockáztatnunk egy újabb ehhez hasonló helyet. És mégis az uránnal betegségeket kezelnek, és minden évben több életet mentenek meg, mint ahányat valaha is elpusztítottak. Beleértve az atombombát is. Képzeljünk el egy világot, melyben az új generációs reaktorok hatalmas mennyiségű tiszta és biztonságos energiát adnak. Olyan korban élünk, amelyben szabadjára engedtük a nukleáris sárkányt. Hogy hová jutunk, az még a jövő zenéje. De urán nélküli jövő nincs. Az urán egy utolsó meglepetést is tartogatott a számomra. Azok után, hogy olyan sok radioaktív helyet felkerestem, mi olvasható le a sugárzási monitoromról? A természetes háttérsugárzásból évente átlagosan 2000 mikrosievertet kapunk. Az én értékem csupán 280 volt. Számomra az utazás megérte a kockázatot. Közreműködött Barát István. Magyar szöveg Németh Géza, szerkesztő Lerner János, hangmérnök Horváth G. Zoltán, gyártásvezető Masol Ildikó, szinkronrendező Berzsenyi Zoltán. A magyar változatot a Spektrum Televízió megbízásából a Masterfilm Digitál készítette.